Na hát hello mindenkinek, itt ismét Barks, és most egy tutoriállal jelentkezem. Tudom, mostában nem sokszor vannak videók, de most egy kis ideig így fog menni, majd talán később ö, jobb lesz. Na mindegy, nem is ezzel húzom az időt, hanem egy ártalmatlan vírust fogunk elkészíteni, amit infórán vagy barátok ellen elkövethettek, de nem egy olyan nagy dolog. Ugyanis csak annyit kell csinálni, és azt fogja csinálni majd a program, hogy ismételni fogja az ablakot, amit nem lehet bezárni, kivéve a Ctrl-al Delete-tel, vagy azt, hogy újraindítod a gépet. Szóval kezdjünk is bele. Akkor itt van, hogy új, létrehozunk egy új szöveges dokumentumot, aminek én tutorial nevet adok. Jó, ezt megnyitjuk, és akkor ide beírjuk egy MSG box, kettős apostrofú közé beírunk egy szöveget, például hello. Még egyszer beírjuk egy MSG box, kettős apostrofok közé beírunk valamint, hogy hello, haver, Mizu. És akkor most megadjuk a programnak azt, hogy csináljon valamit. Ugye beírjuk, hogy do. És akkor ide megint beírjuk, hogy MSG box. És akkor beírjuk, hogy ezt megszívtad. Zárd be, ha tudod. Oké. És akkor ide még azt írjuk be, hogy loop. A loop azt jelenti, hogy ismételni fogja majd ezt, tehát nem engedi, hogy becsukja majd az ablakot. Szóval akkor most azt csinálunk, hogy file, elmentjük ezt a szöveges dokumentumot, és most azt csináljuk, hogy file, mentés másként, kiválasztjuk itt a minden fájlt, és akkor adunk neki egy olyan nevet, hogy például tutorial.vbs. Ez a .vbs fontos, hogy itt legyen, mert ez a kiterjesztése a programnak, tehát az oda mindenféleképpen kell. Szóval akkor mentjük el, elmentettük, itt vagy tutorial, és akkor ugye kiírja, hogy hello haver Mizu, és ezt megszívtad, zárd be, ha tudod. És ugye a felhasználó megpróbál kilépni, ugye háromféle lehetőséget választ, az X, az OK, vagy itt megpróbálja az ablak bezárására. Na, te azt csinálod, hogy nyomsz egy Ctrl-al Delete-et, a feladatkezelő indítását elindítod, és akkor itt a folyamatoknál, itt legalább a vscript.exe-nél a folyamatot leállítod, és a folyamat le fog állni. És ezt akárhol tudod alkalmazni, nem egy nagy dolog, lehet, hogy már sokan ismerik, de gondoltam, bemutatom, hogy aki ezt meg szeretné csinálni, akárkivel, talán infórám, vagy esetleg a barátjával. Na jó, én Barks voltam, hellóztok!